érzéseket. Igen, csak nem így. Nem? Nem. Ha nem? Így. És sokszor így. De te meg szoktál bánni dolgokat? Igen. Ezt? Nem. Hogy így felvállaltad országvilág előtt, ezt nem? Nem. A valóságsót? Igen. Megbántad? Igen. Miért? Amerikában a tanúvédelmi programban nem kapnak ilyen új személyiséget az emberek, mint amilyen új személyiséget kaptam én ott. Valószínűleg, hogy csak hozott anyagból tudnak dolgozni. Uh-huh. De nem csak az vagyok, és a személyiségem nem csak azokból épül fel, és ahhoz, hogy egy egészet lásson az ember, nem csak egy részt kell kiragadni. Hajlamosak az emberek erre? Tudom. Mit bántál meg? Mi esik legnehezebbre, hogy végül is, hogy benne voltál a showba, kikerültél? Mi az, ami gáz, ami nagyon zavar, akár nap, mint nap? Már nincs olyan dolog. De valamiért megbántad? Hát, amit az előbb elmondtam, az, hogy új személyiséget kaptam, és most, hogy próbálnék újra boldogulni, és most már képes vagyok arra, úgy érzem, hogy nem csak fölálltam, hanem az első lépést is sikerül megtennem, hogy leküzdjem minden emberben azt a képet, amit rólam alkot, az miatt, a dolog miatt. Az utolsó ideg összeroppanásod, az mi miatt következett be? Nem tudom megmondani. Sok volt minden? Sok, aha, sok. Média, figyelem, rohanás, elvárások. Igen, csináld igen. Ezt, csináld igen. Azt. És mindezt úgy, hogy azt sem tudtam, hogy hol vagyok. Kritikák, rohanás, család. A család akár. Inkább így. Család. A kritikák, tehát a villa előtt, meg az előtt is elég sok kritikát kaptam én egész életemben. Éppen az öntő mennyisége miatt, vagy ahogy mondtad, az antiszociális mi voltomból függően, ahogy fogalmaztad. De azokat így, mivel csak miatt, csak nekem szóltak azok a kritikák, így igazából túl tudtam rajtuk lépni. De most, hogy belekerült ugye a családom is, és azok az emberek, akik közel állnak hozzám, azért kicsit sok volt. Mit mond a család most erről? Ugyanazt, amit én... Hogy? Hát, hogyha lehetne, akkor hagyjam ki ezt a valóságsót. Aha. Tehát ők megbánták? Úgy, ahogy én is. Tehát nekik ez durva volt? Nem az volt a durva, hogy bent voltam, hanem az, ami nekem is, hogy nem azt látták, aki vagyok. A családod hogyan áll a párkapcsolatodhoz? Teljesen normális. A testvéreim testvérüként szeretik, anyukám a lányaként. Csak a... Akkor mi a baj, hogyha megbent? Akkor valószínűleg a családod élete is megváltozott bizonyos szemszögből. Igen. Irigy? Vagy... Mi lett több? A rosszindulatú ember, vagy pedig meglátták, hogy ki milyen valójában? Ezt, hogy ki milyen valójában meglátták, ezt nem mondhatom, mert nem látták. Hát de tudod, hát ezekkel a véleményezésekkel egy ember gyönyörűen meglátja azt, hogyha egy cikis téma felszínre kerül, és akkor utána, hogy a legjobb barátom mit mond erre, hogy a francban ne látszódna meg. Mert én, ahogy én láttam, hogy akkor válik el, hogy ki a barátom, amikor én elég komoly megmérettetésben, negatív megmérettetésben vagyok. Így van, ez így mert van. Mert amíg virítás megy, mindenki a haver. Igen, mindenki. Aha. Hány barátod van? Most, jelen pillanatban? Meg tudom számolni az egy kezemen, hogy hány barátom maradt. Maradt? Maradt. A régiek közül? Igen. Miért? Nem tudom, lehet, hogy nekik is sok volt. Lehet, hogy nekik is új volt, sőt, biztos, hogy új volt ez a helyzet, ami velem történt, ami úgymond egy barátjukkal történt, és nekik is ezt újra kellett dolgozni, feldolgozni, hogy mi előtte történt. Előtte te leszbikus voltam? Igen. Soha előtt? Igen.
Tehát akkor a barátaid ugyanazzal szembesültek? De egy hónap előtte, tehát november 31-én jöttem én a párkapcsolatom, addig 6 évig egy fiúval értem együtt. Akkor ez egy váltott sztori. Ezt hogy érted? Sokat csalódtál a pacsikba? Tehát nem azért vagyok. Csak kérdezem. Azóta igen. Egyáltalán sokat csalódtál? Nem. Nem? Nem. Semmi baj van pacsikkal. Akkor mi a problémád? Csalódott vagyok nagyon. Tessék? Csalódott vagyok nagyon. És akkor mi van? Miben? Mindenben. Sorold. Az emberekben, a körülményekben, a médiában. Tehát minden dolog, amit a villa előtt gondoltam, egy ilyen karhúzással így lesöpörtek, és minden dolgot újra kellett építenem magamban. Minden dologról újra kellett fogalmaznom a kérdéseimet, a válaszaimat. És akkor ez miért baj? Ezt hívják újjászületésnek. Igen. Ja. Vagy ezt hívják esetleg felnőni? Mondtam, hogy kiukadunk ide. Amikor nem azt a világot látom, amit akarok látni, hanem azt, ami van? Ezt nem mondanám is, hogy nem azt a világot látom, amit akarok látni, mert nem is láthattam bele abba a világba. Ne viccelj. Nézd, akármilyen világot emberek alkotják. És hogyha van emberi jóindulat, őszintesség, figyelem, tisztesség, épp úgy benne van a gonoszság, a tisztességtelenség, az aljasság, a kegyetlenség, a győzni akarás. Figyelj ide! Hát, hogyha ezek a dolgok egy embernél jelen van, akkor épp úgy jelen lesz akármelyik rendszerben. Ez miért csoda? Hát nem tudom, túl naiv voltam, vagy nem tudom. Ezért mondtam azt, hogy láttad egyáltalán azt a világot, amiben éltél eddig? Vagy csak a felszínen ücsörögtél? Nem ebben a világban éltem eddig. Figyelj, aljasságban ezt mint hogy úgy mondod, hogy mint hogyha nem találkoztál volna azelőtt, ne vicceljél velem. Találkoztam. Hát akkor? Jó, igazad van. Miért vagy meglepődve? Nem tudom, hogy miért vagyok meglepődve, inkább csak a pofon volt nagy. Mi? Mondd el a pofont. Eddig egész ideig erről beszéltem. Mi volt a pofon? Konkretizáld. Az új személyiség. Az, hogy küzdenem kell minden nap. De... Ne hülyeskedj, hogy mi az, hogy küzdened kell de, minden de, nap. Ne vicceljen. Az rendben van, mert figyelj, most nem beszélek a te nevedben, nyilván. Hát nem persze, nem is fogok beszélni, akkor beszélek. Én ezt csinálom nap, kis, mint nap. Kis Pista nevében. Most Kis Pistár élje a kis saját életét, tudja, hogy milyen, tudják, hogy... De nem kap egyik napról a másikra egy olyan új képet saját életéről, amiben másik embereknek egy új kép alakul ki róluk, érted? És ezt azt a képet minden nap le kell küzdened. De figyelj! Milyen képet? Az, hogy én egy akrem paraszt vagyok. Miért van az, hogy valójában én valamit tudod, nem értek. Nem érzem. Tudod mit? Nem érzem a leszbikusságot. Hanem tudod, mit érzek? Mit? Menekülést inkább. Egy felvett szerep játszását, amiben az illető ember egyre kevésbé érzi jól magát. Azt kell mondjam, hogy most nincs igazad. Tudod, az a helyzet, hogy olyan szinten én nem szoktam csalódni az érzéseimbe. Én sem. Tudod, én az érzéseimre hallgatok. És te mielőtt bementél, szakítottál a